Szeretettel köszöntelek! Krémes nem csak a cukrászdában ehetünk, hanem könnyedén elkészíthető házilag is. Mi nem igazán szeretjük a leveles tésztás verziót, ezért itthon mindig piskótával készítem. Ez a recept már vagy 30 évvel ezelőtti, minden évben legalább egyszer terítékre kerül nálunk ez a krémes. Igazán egyszerűen elkészíthető, szerintem elrontani sem lehet. Remélem, te is kedvet kapsz hozzá. 10 tojást a következő módon választottam szét. Egyik tálkába 8 tojás sárgája és 2 egész tojás került, a másikba pedig 8 tojás fehérje. A tojás sárgájás adaghoz adtam 8 evőkanál cukrot, és robotgéppel alaposan kihabosítottam. Addig kell verni, míg a hab kifehéredik, és már nem híg, hanem szépen lágyan folyik le a habverőről. Utána beleszitáltam 8 evőkanál lisztet, és 6 g sütőport. Óvatosan belekevertem őket, végül pedig adtam még hozzá 5 evőkanál vizet. A masszát beleöntöttem egy 18x28 cm-es sütőformába. Majd előmelegített sütőben 150 fokon körülbelül 45 perc alatt megsütöttem. Tűpróbával érdemes megnézni, hogy átsült-e. A krémhez 3 csomag vaníliás pudingport összekevertem 200 g cukorral, és 1 liter vízzel, amit apránként adagoltam hozzá. Lényeges, hogy egy nagy lábast használjunk hozzá, legalább 5 literest, mert a végén nagy adag krém lesz belőle. Ezután egy kicsit párhuzamosan kell dolgozni, a 8 tojás fehérjét elkezdtem kihabosítani, közben hozzáadagoltam 100 g cukrot, és együtt vertem kemény habbá. Közben az előbb összekevert keveréket sűrű pudinggá főztem. Amikor elkészült, hozzáadtam a felvett tojásfehérjéket, és azzal együtt is főztem még addig, míg a fehérje teljesen egyenletessé nem keveredik benne. Időnként megkeverve hagytam, hogy langyosra hűljön. Közben 2 lapra vágtam a piskótát. Az alját beletettem abba a formába, amiben sült, az oldalát vaxfóliával kibéleltem, hogy egyenletesen megtartsa a krémet. A piskóta tetejét pedig felkockáztam a szeleteknek megfelelően, én 5x3 darabot vágtam belőle. A langyosra hűlt krémet ráöntöttem a keretben lévő piskótára, és szépen elegyengedtem benne. Majd a tetejére helyeztem a piskóta nézeteket. Hűtőben hagytam teljesen kihűlni, nálam egy egész éjszakát töltött bent, és másnap szeleteltem. Tálalás előtt porcukorral szórtam meg a tetejét. Remélem, neked is tetszik, és kedvet kaptál az elkészítéséhez. Köszönöm, ha lájkolod a videót, és ha a többi receptemre is kíváncsi vagy, kérlek, iratkozz fel a csatornámra. A Facebookon is megtalálsz Edith kedvenc receptjei néven. Örülök, hogy velem tartottál, legyen szép napod!